Halleluja, Atyám, Jézus nevében hálát adunk neked ez a nap, és köszönjük, hogy megnyitottad a mi szemünket, Uram, és erőt adtál nekünk, Uram. Kérlek téged, Atyám, áld meg a cigány nemzetet, Uram, áld meg az utcát, áld meg az embereket, Uram, és kérlek téged, Atyám, áld meg az én feleségemet, áld meg a házam népét, Uram, és amire ráteszünk a kezünk, a szerencsés legyen, Uram, a te dicsőségedre, áld meg a napszámosokat, Uram, és köszönjük, hogy még tartott a kegyelmed, Uram, a názáreti Jézus hatalmas nevében és a Szent Szellem ereje által. Amen. Munka lehető, és van valami gyár itt, van 3-400 ember, gyár, aki dolgozzon, tudna menni dolgozni, nem, van itt semmi baj a cigányok. Régen hogy volt? Miből éltek a cigányok? Régen vetették a vályokat, eljártak padot tapasztani, már én is. Akkor kosárt fontuk, seprit vittük a falukra. Tudja ezt még valaki itt településen? Tudja. Hány? Vagy ötön. Vagy ötön. Ott Gáci mellett a kis lakik, annak van egy hány éves a kisfiú? 15. Az is olyan szépeket tud kötni, hogy az is megtanult egy hónap alatt. Virágtartalkat, másik nagy kosár. De csak az idősebbek tudják jobban. Csak az idősebbek. Úgy tudom, hogy járt a fekete vonat. Igen. Itt volt a végállomása? Itt Csengerb, igen. Itt volt a végállomás, feljártunk Budapestre, 21-esekre, mélyépítőköz dolgozni. Fővárosi 2-esnél is dolgoztam. Utána hazakerültünk ide a Geftelepre, mert itt indult egy Fidesz üzem, ott dolgoztam 17 évig. Annak idején a fekete vonattal nők is mentek dolgozni? Mindenki. Nők mit dolgoztak? Azok is építették. Hát nekem volt egy sógornőm, mikor halt meg Martin? 99-ben. Meghalt, az Kazinc balcigán dolgozott a betonizemben. Azt is tiszta cigányok építették fel. Sajau Szent Pétert, Kazinc balcigán. Ott is alig volt, hogy 2-3 ház. Azt mind a cigányok építették balckát. Ő is ott kezdte, fiatal legénykorát. Nehéz volt? Hát nem volt könnyű, de hát muszáj volt csinálni, hogy az ember éljen meg. És mi van most? Most semmi nincs. El volt ez a kis cipővárás, ez is megszűnt, most már csak ez az almaszedés volt. Mik azok ott azok a szerszámokat hátul? Cipeivel. Ez a tű célnevel voltuk a cipeit. De az is megszűnt most. Jó napot kérdezik. Csopalom. Kerestek ebből. Mennyit fizettek egy pár cipőért? Mennyit lehetett vele keresni? 95 forint, vagy 1080 forint. Hát akkor naponta 1000 forintot keresett a varrásra. Igen. Az nem túl sok.
De jó, volt nagyon. Ezért kellett 8-10 órát dolgozni? Volt mire bízni. Hát voltunk, hogy ketten két hétet levaltunk, reggel vittük vissza, megint hoztuk a másik. Az napi 2000 forint igen, volt. 10-10 óra munkával. Az nagyon karcsú, nem? Hát az volt, de, jó volt. Legalább volt mire bízni, most meg nincs. Mert hét hétet cipőt levalt 1000 forint, akkor is egy hónapban meg volt a 30 000 forint. Dolgoznunk, mikor van, mit mennék igen, még vasatvágni is. Csak nincs ez a baj. Nincs. Téhez is megszűnt, ha sincs. Ennének dolgozni? Hát, hány évesek magunk? Egy 62, 60. Tavaly voltunk. Tavaly végig, olyan jó volt, hogy csoda, tudtuk ezt, mit, azt. Mit dolgoznál? Hát mindent, ami van. Alma szedés. A gyárba voltunk, Tyúkodon a konzergyárba, ott is dolgoztunk. Hát ahol munka volt, mentünk. Ezt a cipővarrást csinálnák, ha lenne? Jaj, hát ezt alig várunk a, már, hogy... Várunk, hogy mikor indítsa be. Napi 1000 forintért. Igen. Mit tudunk csinálni? A nyugdíjban lejjel. Nagyon nagy munkanélküliség van. Itt van egy időszakos munkavégzés, ami azt jelenti, hogy ilyen betakarításkor van munka, és további nincsen. Közvetlenül a romákat célzó, tehát az egyes embereket célzó programokat nem mer elindítani Magyarországon senki, mert iszonyatosan nagy a bebukás veszélye. Azért képezzik a cigányokat Magyarországon most már évtizedek óta, semmi sikerrel, vagy hát azért vannak olyan köztes programok, hogy írjunk nekik pályázatot, vagy nyer, vagy nem. Mi elhatároztuk, hogy belemegyünk a sűrűjébe, ösztönözzük őket arra, hogy ez gazdasági szempontból is megtérülő vállalkozás legyen. Azaz, hogyha mi onnan elmegyünk, akkor is az a program önállóan megél. És erre találtunk mi ki egy kereskedelmi bankkal egy ilyen kísérleti hitelkonstrukciót, amiben hitelt adunk, és azt ugye vissza kell adni. Az uborka most én azt látom, mint a legeslegjobbnak. Végül is abból tudunk napi pénzt csinálni, több család abból él. Azt mondom, hogy 50% a romának, aki megteheti, van hozzá annyi pénz, hogy befektesse azt, hogy most karót meg ilyeneket vásároljon, az azt fogja csinálni. Akkor megyünk? Igen, megyünk és elkezdjük az uborkát tenni, ja, ja, akkor megyünk. Na, megyünk. Akkor az aprókat nem kell szedni. Csak a nagy ízenek, hogy nincsen. Nagyokat. Jó, nincsen. Hát maradjunk. Tessmére, mi? Úgy, ezt attól már kisebbet nem. Jó. Szevaszom, szép! Hogy vagy? Jó, köszönöm, hát te. Mi is jó vagyunk, hála jó vagyunk. Milyen a tervés? Jó, az idő. Uborka van. Hát, jó, lehetne jobb is. De látom, lesz azért rajta. Lesz rajta, igen. Ketten vagytok? Ketten szedjük most, mert a harmadik még most nem tudott jönni, el kellett menjen. Azt mondta, hogy később jönni fog. Akkor későre végeztek most. Hát egy-két órára. Akkor ma úgyis veszed az uborkát, igaz? Hát igen, mikor leszedett, akkor jöhettek. Jó. Lesz fizetés, szomszéd? Hát pénteken. Többen mondták, hogy csinálnak órák. Többen leszünk már kilátásban, hogy látom, mert már itt 10 család már szólt, 12. Igen, nekem is szóltak, hogy beszéljek veled, hogy szeretnének ők is uborkázni. És mondták nekem, hogy ne féljél, ők is ugyanúgy odaadják azt a kis pénzt,
írsz velük egy szerződést. Hát bízok benne, meg örülnék neki, minél többen csinálnák. Én annak örülnék, hogyha mindenki ezt csinálnám, akkor legalább volna megélhetőség mindenkinek munkája. Minek menjünk akkor ott? Meg kell csak megyünk. Mennyit szedett ma? Hát még most jöttünk, még ez az első vödör. Még most szóltak. Jó. Mennyi lesz ma? Nem tudom. Meglátjuk. Mennyit fog keresni? Mennyit tervez? Hát, hogy mondjam, mi testvérek vagyunk, kívül testvérek, és mi úgy vagyunk, hogy segítünk is egymáson, meg adunk is egymásnak, hogy itt nem úgy megy. A Csengeri program a Polgáralapítványnak egy második olyan kísérleti programja, aminek az a célja, hogy a romákat munkához juttassuk azon a településen, ahol élnek. A csengeri romák ezt úgy csinálják, hogy a házuk mögötti hátsó kertben alakítják ki az intenzív gazdaságot. Tulajdonképpen, hogy mit termelnek a családok, azt ők döntik el. Csengerben van már hagyománya, vagy volt már hagyománya ennek az intenzív támrendszeres uborka termesztésnek. Ezt úgy kell elképzelni, hogy bekarózzák a földet, tehát arra fölfut ez az uborka, és a tövénél fut egy ilyen cső, amin csepeg a víz. Tehát emiatt érhető az el, hogy viszonylag kis területen nagyobb mennyiségű termés jöjjön. Ezt ugye meg kell tanulni, hogy hogyan kell csinálni. Kell ott egy ember, aki segít. Ő a mentor, az ott egy helyi roma ember, akinek már korábban is volt ilyen ültetvénye. Ezek az emberek is dolgoztak egyébként talán némelyik ilyen kertészetben, csak akkor napszámosok voltak, nem a sajátjukat csinálták. És utána közösen megbeszélik, hogy hogyan kell ezt csinálni. Tehát egymástól megtanulják, elsajátítják, és utána remélhetőleg ők adják majd tovább a többieknek, akik nem ismerik. Nem bírnál meg egy patentot levenni? Jó, ennyi. Jó? Itt felül rajta? Te mióta csinálod ezt? Én ezt az uborkát már közel 10 éve lesz most ezzel az évvel csinálom. Tapasztalatom van benne, és azért is mertem ezt felvállalni, hogy megkerestek engemet Szőke Juditték, hogy van egy ilyen lehetőség, hogy ezt az uborka programot Csengerbe elindítanak. És akkor úgy gondoltam, hogy a tudásommal, tapasztalatommal belevágok ebbe, hogy hát a családokat segítsem azzal, hogy jobb megélhetőség legyen. Ugye az uborka az májustól indul, és ha az idő jó, akkor ez szeptemberig megyen. Szeptembertől indul az alma szezon, pontosan az uborkának mire lejár a szezonja, akkor ára jön az alma szedés, és ez olyan munkaerő a kisebbségnek, hogy hát egészen november végig biztos jövedelmet hoz nekik, és akkor meg tudják a téli dolgokra termelni maguknak, ami szükséges fa, egy kis jószágot vesznek belőle, megpróbálják úgy csinálni, hogy míg következő tavaszig az önkormányzatnál valamilyen munka nem indul, addig ezt a kis pénzt beosszák. Mennyit lehet keresni? Az uborkából? Hát ez időtől függ, métertől, kinek hány métere van. Általában akinek 500 méterre van, jó az idő, nem szól közben, egy ilyen 500 méterről le lehet szedni minden második nap, ha szedik, 45-50 ezer forintot le lehet róla szedni.
Mennyi hitelt kaptál, Laci? 200.000 forintot. Hát jövőre már hiszem, hogy jobb lesz, nem lesz annyi hitelünk, és akkor már több pénzt meg tudunk takarítani, több megy a konyhára. Korábban hogy nézett ki ez a kert? Hát ebben semmi nem volt. Fűnyire hoztam ennyi, azelőtt kaszálta. 6 évet csináltam, utána vetettünk bele, ilyen kerti konyha volt ez, konyhakert. Úgymond, de hát ez így jobb nekem is. Jobb a barátaimnak, nekik is tudok belőle adni, megegyeztünk, órabért fizetek. Úgyhogy a megélhetésünk sokkal jobb. Van olyankor 14-15 000 forint volt, majd hogy 6 000 forint volt, 30 000 is változó. Hogy áll az idő? Egy nap alatt. Egy nap alatt, igen. Hát most a mai nap gyenge lesz, sajnos. Azt mondtad, hogy 200 000 forint hitelt kaptál, tudtál már belőle visszatérinteni? Igen, 150 000 forintot visszatérítettem eddig, de hiszem, hogy szezon végére oda tudom adni, hogy nekem is jobb legyen jövőre, hogy tiszta lappal tudjak kezdeni, hogyha jövőre is Isten akarja. A Karcsival is megegyeztünk, akkor már kevesebb hitek, egy olyan 100-120 000 forint, és akkor a teljes beruházás az már elég lesz. A csengeri kezdeményezés úgy lehet számokra lefordítani, hogyha adunk egy szervezetnek mondjuk 4 millió forint kölcsönt, akkor abból 8 család tudja kialakítani a gazdaságát, tehát aminek jó része ott marad, tehát amit a következő évben is lehet használni. Lehet belőle venni egy teherautót, tehát meg lehet szervezni a szállítást. És ha jó a termés, és az idén nagyon-nagyon rossz volt a termés, tehát tulajdonképpen harmadára csökkent a termelési napok száma a szélsőséges időjárás miatt, az eső miatt, a kánikula miatt, stb. Ezt tudjuk, tehát ez egy országos jelenség. Ha ugye ez nem következett volna be, akkor a költségvetésünk szerint a csengeri romák megszabadultak volna a hiteltől. De ez nem így történt, éppen ezért átütemezve a következő évben fogják ezt visszafizetni, remélhetőleg akkor már véglegesen, és akkor újabb hiteleket tudunk kihelyezni több család bekapcsolásával. Én reggel is imádkoztam, testvér. Halleluja. Felkőttem, volt az első. Dicsőségem. Én, hogy van mit enni. Na, mennyi fogsz keresni? Majd a javisten áll. Menj csak a javistenre bízom. Nem szoktam menni kaszálgatni is. Tetszik tudni. Kaszálgatni. Szilvát szedni. De ez könnyebb, mint a kaszálás. Hát... Mondjam magának. Nekem mindegy, milyen munka. Nekem mindegy, a kaszálás, hugorkát kell szedni. Vagy ásni kell. Nekem mindegy. Én nem félek a munkát. Csak legyen munka. Tetszik tudni. Balázs, ezt a izét is bezárták, ezt a cipőgyárt is. Tavartuk ezt a cipőt. Azt is már megszüntették. Az is jó volt a cigánk, majd itt a telepen. Mert nem volt munka, akkor télen voltuk a cipőt. Az is jó volt az a kis pénz. Neked nincs uborkád? Hát nekem most nincs uborkám, mert olyan az a kert, hogy jó, tele van fával. Tetszik tudni? Nincs bent a víz se, tetszik tudni, víz, nincs bent a víz. A víznek bent kell lenni. Hát a javisten megsegít. Bízok benne, az Úrba. Azt én is elkezdem csinálni. Ahogy kalkuláltuk a tavaly évben, Judittékkal mi ezt összeírtuk a teljes létszámot itt ezen a két utcán, de akkor Arra János utcán. A Csengerben olyan roma lakos van, és akinek kertje van. Egy közel 90 család lett volna, aki tudott volna uborkázni. 78 millió forint lett volna. De úgy, hogy abban benne lett, mondom, traktor, permetező,
minden egyes olyan eszköz, ami szükséges az uborkához. Barna, hányan laktok itt? Miki? Hányan vagytok itt? Heten. Heten? Igen. Öt gyerek van? Igen, öt fiú. Ez kiváló. Látom, hogy van mindenféle állatotok. Hát van most kacsa, disznó, meg van egy pár ilyen kis apró jószág, tyúk. Hát meg inkább most fa van, mert hogy a tél jön. Úgy össze, ahogy elmentem, napszámos lesz kaptam érte. Na, neked hol van az uborkád? Ahogy anyósomnál van, mert hogy ott a... Ahogy én nálam is volt régen, mert itt uborka, csak a fa véget, meg az éveget, hogy aulak vannak így, nem bírtam ide megcsinálni. Neked meddig tart a kerted? Hát úgy... Ahol a gyökér véget ér? Hát úgy arrébb van még egy 5 méter, úgy ott van egy ilyen kis izé. Gyerekeket bevonjátok a munkába? Persze, be. Hát azért végül is majd használt fogják, úgy ők is venni. Mi lesz a sorsa? Hát ez majd, ha leesik a hó, akkor a majd ünnepekre meg őket is. Hát úgy eladni nem érdemes, mert azért úgy egy gyermek mellett. Az ültetés az május végén történik meg, ami azt jelenti, hogy június közepén, június vége fele van az első szedés. Nekünk most jelenleg 29-én volt az első szedésünk, de hogyha mindenkinek jó a palánta, amit elültetett, nem kap el betegségeket, stb., akkor október végéig biztosított a termelőknek az uborka. És addig mi is vesztük, ameddig a termelőknek van, addig mi is átvesztük tőlük. A belső az 5-8-as, meg az igen. Hol látszik ez a méretben, hogy adott ilyen. Tedd egy kicsit bejön. Jó? 15.315. Holnap szedsz megint, vagy csak hónap után? Hétfő. Vagy kedden, most az idő közben szól, ilyenkor hűvösebb az idő, eddig volt 30 fok meleg, két naponta szedtük, de most már 3 az idő miatt. Elégedettek, akik veletek dolgoznak? Hát eddig a visszajelzés szerint igen, hát mindenki szeretné továbbra is folytatni, nekik nagyon megfelelő, a családjuknak is tudják biztosítani a mindennapi megélhetésüket, úgyhogy nagyon örülnek neki. Hát reméljük, hogy jövőre is folytatni tudjuk. Ezzel, amit összegyűlnek a raklapon, ennek mi lesz a sorsa? Hát ezeket így a nap végén beszállítja a férjem a tyukodi konzervjárba, ott lemérik, átadjuk, és akkor ott hagyjuk. Megálljuk ezt az ellenére. Köszönjük neked a te jóságodat, hogy azt adtál itt a számot az ellenségünk előtt, Uram. És köszönjük neked a te jóságodat, a te kegyelmedet, Uram. Várd meg a mi kamránkat, a mi hűtőnket, a mi pénztárcánkat, Uram, a te dicsőségedre, a názáreti Jézus nevében. Amen. Jó étvágyat kívánok!